Welcome to J Talk. Sziasztok! Ebben a videóban arról fogok beszélni, hogy mi a kapcsolat az iskolák, illetve milyen alapvetőleg az amerikai iskolarendszer, illetve mi a kapcsolat az iskolák és a sport, illetve a youth sport között, tehát hogy a fiatalok hogy kezdik el a karrierjüket, hogy lehet ebből úgy pénzt csinálni, hogy bekerüljenek egyetemekre, illetve későbbiek folyamán pedig a professzionális sportba. Tehát ez gyakorlatilag egy ilyen összefoglaló videó lesz, egy gyors áttekintés arra, hogy milyen lehetőségei vannak olyan fiataloknak, aki mondjuk akadémiailag nem biztos, hogy olyan szinten vannak, viszont talán annyira, hogy tehát sport, mozgáskultúrában, mindenben talented annyira, hogy gyakorlatilag ő is kaphat egy scholarship-et, és bekerülhetnek magas szintű egyetemekre, és hogy ezért mit kell tenni, mind kell ahhoz keresztül menniük, hogy ezt el tudják érni az életben. Kezdjük rögtön azzal, hogy is épülnek föl gyakorlatilag a public school rendszer itt Amerikában. Egy kicsit más, mint Magyarországon, tehát itt Magyarországon van az a 8 osztály, amire azt mondjuk, hogy általános iskola, és akkor van plusz 4, ami általában lehet gimnázium, vagy bármi más ilyen szakközépiskola, de azok már szeparálódnak, tehát egy olyan szinten szeparációról van szó, hogy oda be kell külön kerülni, tehát nem kötelező, mindenki azt választja magának, amit akar, tehát gyakorlatilag az általános iskola után nem megy. Itt Amerikában úgy van, hogy van az elementary school, ami gyakorlatilag az általános iskola, van a middle school, ami olyan, mint az általános iskola felső tagozata, illetve van a high school. Most ezek az iskolák mind alapiskolák. Tehát mindig, amikor beszélünk arról, hogy high school Magyarországon, mindenki azt hiszi, hogy az egy gimnázium, vagy egy szakközépiskola, vagy ilyesmi. Na most a high school az egyáltalán nem ilyen, az igazából egy magasabb szintű általános iskola. Tehát oda gyakorlatilag bárki ugyanúgy megy tovább, ahhoz arra a részre, ahol éppen lakik, vagy ahova éppen beiratják, tehát arra a részre megy high schoolba, és ugyanúgy elvégzi azt az iskolát, tehát kezdjük azzal, hogy van az elementary school, az gyakorlatilag az első 5 év az elementary school. Akkor utána átkerül egy teljesen más iskolába, tehát úgymond felső tagozatba, tehát nem ugyanazon az épületen belül van, hanem egy felső tagozatba, átmegy egy másik iskolába, az a middle school, az pedig ott kijárják gyakorlatilag az 5-től egészen 8. osztályig. Na most, ahogy befejezte a 8. osztályt, akkor utána automatikusan átmegy a high schoolba, amit mondtam, tehát nem ugyanaz, mint mondjuk egy gimnázium vagy egy szakközépiskola, mivel itt automatikusan mennek tovább. Tehát csak be kell iratni, és akkor gyakorlatilag mennek tovább, és tanulják egy kicsit magasabb szinten, folytatólagosan azt, amit a middle schoolban meg az elementary schoolban elkezdtek. Na most a high school már az a korosztály, ahol már viszont koncentrálódik a tanulás, illetve az, hogy fogják kialakítani jövőjüket, tehát az, hogy fognak igazából egyetemre bejutni, mert az egyetem az már nem automatikus, tehát oda be kell kerülni. Tehát van rengeteg megoldás, hogy lehet bekerülni, erre is fogok mindjárt sokára beszélni.
Még mielőtt elkezdenék beszélni magáról az iskolákról, tehát tovább a high school szintén, egy kicsit érdemes megemlíteni az, hogy a sport mekkora szerepet játszik a fiatalok életében itt az Egyesült Államokban. Rengeteg sport lehetőség van a fiataloknak, általában a legfelkapottabb mindig az a soccer, tehát az európai foci, akkor kosárlabda, az a futball, tehát az amerikai foci, illetve azon belül van egy kicsit kevésbé agresszívabb oda, amit általában kisebbek szoktak űzni, ez pedig a flag football. Ennek, ha akartok, utána tudtok nézni, hogy mi ez a flag football, gyakorlatilag annyi, hogy ott nem birkozzák le egymást, hanem egy kis zászló van ráakasztva az emberre, amit le kell szedni a közben, mikor futball akarják venni a másik csapattól. Tehát így néz ki. Na mindegy, tehát lényeg az, hogy egészen már ilyen nagyon pici, ilyen 4-5 éves kortól elkezdik a sportot a fiatalokkal. Ez azért is, mert először is egy ilyen jó kis családias lehetőség, a gyerekek összejönnek, szórakoznak, kim vannak a szabad levegőn, mozognak, ami nagyon fontos, hogy ne a lakásba üljenek, és akkor beíratják a szülők ezekre. Na most ezek a kezdetleges sportegyesületek nagyon nagyrészt főleg ilyen szülői egyesületek, tehát a szülők dobnak össze egy ligát, vagy pedig van egy vállalkozó, aki összerak egy ligát magának, tehát megveszi a mezeket, beadja a megfelelő engedélyekre a kérelmeket a megyéhez vagy a városhoz, megkapja hozzá és létrehozhatja ezt a kis sportligáját, ami kimondottan youth sportról szól, tehát a fiatalok sportolásáról szól, és ezekbe szoktak általában csapatokat létrehozni. Az apukák, az edzők azok nagyrészt apukák, szülők, anyukák, volunteerek, tehát ez mind ingyen van, és az egyesület, tehát tehát ez a liga, aki összehozta ezt az egész bajnokságot, azok pedig gyakorlatilag a szülők által befizetett tagsági díjból élnek meg, tehát így fizetik a bírókat, vagy pedig az is volunteer szinten van, vagy pedig a mezeket, kupákat, ezeket a gyerekeknek, tehát hogy egy élmény legyen számukra. Itt még igazából ezekben a ligákban, ami ennyire kicsik, itt a participation trophy-k vannak, tehát szinte mindenki győztes. Persze a meccseket ott van vesztes és nyertes is, de a szezon végén gyakorlatilag mindenki kap valamit, tehát itt nem arról van szó, nem arra tűnítják a gyerekek, hogy te egy vesztes vagy, és akkor fú, de rossz neked, hanem ez kimondottan mozgáskultúráról és ilyesmiről szól, és mondom, általában az alapsportok az a flag football, soccer, tehát ezek a kiskorban ezek a legjobbak ilyen szempontból. Tehát természetesen van mellette még rengeteg, tehát van a cheerleading például, ami nagyon-nagyon felkapott kislányoknál, illetve még van nálunk is a hockey, amit tudnak még kiskorban a gyerekek játszani. Amikor már egy kicsit komolyabbá válik a sport, az igazából a middle school age gyerekeknél van, tehát én azt tudom mondani, hogy az a durván 12 éves kortól fölfelé, amikor már gyakorlatilag vannak olyan ligák, ami ugyancsak amatőr ligák, de itt már gyakorlatilag beléphetnek egy olyan rendszerbe, ami például akár egy utánpótlás nevelés, vagy pedig már profik, tehát olyanok, akik tehát former profi sportolók nyitnak ligákat az ő nevük alatt. Volna olyan, amikor például a soccernél nagyon átvették az európai standard, például most már van Amerikában is már régóta profi soccer league, és az a profi csapatoknak is vannak utánpótlásai, ami durván olyan 12 éves kortól kezdik el nevelni az utánpótlást, tehát oda be lehet ezekbe az akadémiákra jelentkezni, ezek már profi, ide természetesen a szülőknek fizetni kell azért, hogy a gyerek bejárhasson, illetve itt már válogatók is vannak, tehát itt már nem mindenki tud azért bejelentkezni ide, valamilyen szinten tehetségnek kell lennie. Ezen kívül vannak amatőr ligák, ami ugyancsak úgy működik, mint előtte, amit beszéltünk, hogy vannak vállalkozók, akiknek van valamilyen sport háttere, tehát lehet az ex-edzők, lehetek ex-sportolók, és akkor nyitnak egy aránylag egész komoly ligát maguknak, ami egyben egy akadémia is, és annantól gyakorlatilag figyelik a tehetségeket, tehát oda még azért be tudnak olyanok is
kerülni, akik annyira nem tehetségesek, de gyakorlatilag egy figyelem alá kerülnek ezzel, ugyanis ott már profi emberek is foglalkoznak ezekkel az fiatalokkal, illetve ezekre a meccsekre már azért bejelentkeznek olyan emberek, akik mondjuk komolyak ebbe a sportba, tehát itt már be tudnak lépni például a high school edzők is, hogyha mondjuk valamelyik ilyen liga tulajdonos fölhívja az egyik edzőt az iskolába, hogy te figyelj, van egy ilyen tehetséges fiatalember, itt nézd meg, hát ha be tudjátok abba a high schoolba valahogy hozni, vagy pedig valahogy megoldani azt, hogy hozzátok kerüljön, tehát ezt mondjuk már abban azon a szinten működik, illetve itt például egy ilyen amatőr ligánál lehet ugyancsak ajánlatot tenni, hogyha mondjuk nem jelentkezett, vagy nem volt pénze mondjuk a családnak az utánpótlás nevelésbe, a profi csapat utánpótlás nevelésébe átküldeni a srácot, vagy a kislányt, akkor ezek az emberek gyakorlatilag segíthetnek ebbe, tehát ha nagyon tehetséges a srác, akkor akár pénzzel tudják őket segíteni, és akkor elkezdik menedzselni azt a fiatalt, és beküldik mondjuk a profi csapatnak az alsó fiatal ligájába ezeket a gyerekeket, tryoutra, úgy hívják, ez ilyen próbajátékokra. Na és most értünk el akkor arra a szintre, amikor már a high schoolban vannak a srácok, meg illetve a lányok. Tehát a high school az már egy olyan szint, ahol gyakorlatilag ezek a fiatalok már koncentrálnak arra, hogy bekerüljenek az egyetemekre, és amennyiben ők nincsenek olyan szinten, tehát persze nem jelenti azt, hogy buták ezek a fiatalok, hanem az, hogy ők nem fogják tudni elérni azt a szintet akadémiai tudásban, hogy mondjuk kapjanak egy állami scholarship-et, hogy ingyen tudjanak menni egyetemre, de viszont van lehetőségük arra, hogy a sporton keresztül. Tehát ezekből a middle school-os csapatokból, illetve sportaktivitékből bekerülnek ezek a high schoolba, és ez már egy jó ajánlólevél lesz ahhoz, hogy a high school csapatba is bekerüljenek. Most a high schoolnál ott már fizetett edzők vannak, ezek az edzők azért nem profi edzők, tehát nem olyan edzőkről beszélünk a high schooloknál, akik egyezőben profi edzők, ezek általában tanárok is egybe, ugyanis annélkül nem is lehet high schoolban bárki edző, hogyha nem felel meg az ottani megyének az iskolai szabályzatainak, illetve nem megy keresztül a background investigáció, minden, tehát kell egy permitnek lennie ehhez. Viszont ezek az edzők már rendelkeznek edzői certification-nel, tehát mindegyik már elvégezett iskolákat, tréningeket ahhoz, ki alacsonyabb, ki magasabb szinten, de mindegyiknek el kell érnie az, hogy a U18-as csapatot tudjanak edzeni, és ilyenkor gyakorlatilag amit használnak, egyértelműleg ami a legnagyobb sport az a high schoolba, az a futball, aztán utána jön a basketball, utána jön a cheerleading, majd a soccer, tehát ezek amik a legjobban vonzzák a fiatalokat, azon mellett még van azért 1000 más dolog is, de egyéni sportok, gimnasztikától kezdve bár úszásig, tehát van rengeteg, de csapatsport az, ami gyakorlatilag több ember tud bevonzani, illetve könnyebb talán bekerülni olyan szempontból, hogy több esély van arra, hogy az egyetemek ezeknek a játékosoknak scholarship-et fogjanak föl ajánlani. Tehát hogy néz ez ki? Ez úgy néz ki, hogy amikor egy fiatal bekerül a high schoolba, akkor minden ilyen sport tevékenységnek, lehet mondom a soccer, football, cheerleading, bármi, vannak ezek a tryoutok, tehát egy olyan, amivel kipróbálják a fiatalokat azt, hogy mit tudnak. Ezekre bárki jelentkezhet, és megnézi az edző, hogy mennyire van tehetség, hogy bekerüljön a csapatba. És akkor gyakorlatilag arról szól az egész, hogy elkezdik ezeket az embereket kiválogatni, ezeket a fiatalokat, és azok bekerülnek a csapatba. Van a fiatalabbakat abba a JV, tehát a Junior Varsity-be, illetve az idősebbek, pedig aki már bejár, már ott jár az iskolába egy pár éve, és mondjuk már JV-be volt előtte, akkor pedig a Varsity Teambe, ami gyakorlatilag a legnagyobb csapat a high schoolba, tehát abba kerülnek be. Na most a utolsó 2 évében az iskolának ott már nagyon kell arra figyelniük, hogy
akadémiailag is, és sportban is minél jobb eredményeket érjenek el. Akadémiailag el kell érniük azt általánosan mindig az a durván GPA-be a 3-as átlag, amit el kell érniük, és viszont mellette nagyon-nagyon sokat le kell tenni a latba ahhoz, hogy milyen sport teljesítményt tud mondani. Tehát az a lényeg, hogy például olyan high schoolba kerüljön, ahol olyan ligában van, ahol magasak az elvárások, illetve az edzési tempója, az atlétikája, a sérülései, az emberi karaktere, az akadémiai karaktere, tehát mindennek matchingelnie kell, mindennek ott kell lenni a toppon ahhoz, hogy gyakorlatilag esélye legyen arra, hogy ő valaha is bekerüljön egy egyetemi csapatba, és onnan tudjon tovább lépni majd. Na most itt az edzőknek is hatalmas szerepe van, ugyanis itt az edzők egyben menedzserek is, tehát ilyenkor, amikor vannak tehetséges játékosok, mondom itt most sportfüggetlen, én egyértelműen a focit jobban tudom, mármint az amerikai focit, mivel azt követem jobban, illetve a fiam is játszott amerikai futballt, tehát tudom azt, hogy itt az edzők gyakorlatilag egy portfóliót építenek föl, hogyha látnak egy tehetséges fiatal. Ilyenkor az van, hogy beszélnek a szülőkkel, megmondják azt, hogy mire képes a gyerek, bele kell a szülőnek mindig egyezni mindenbe, tehát mivel itt minorokról van szó, tehát fiatalokról, így a szülő beleegyezése kell minden, az, hogy videót készítsenek róla, az, hogy portfóliót állítsanak föl, hogy kinek ajánlják ki, hogy menjen, akkor valamikor ilyenkor, amikor össze kell valamit állítani, akkor utazni is kell a fiatalnak. Tehát ezek a dolgok azért mindig a szülői beleegyezéssel kell, amíg nem érik el a 18. életévüket ezek a fiatalok. Tehát gyakorlatilag a high school az egy nagyon-nagyon nagy lépés már a sport élet, illetve maga az egyetemek felé. Mondom, vagy így, vagy úgy, tehát be kell, hogy jussanak az egyetemre, szeretnének bejutni az egyetemre, és a sport az ad nekik egy ilyen lehetőséget. Tehát fiatalok be tudnak úgy kerülni az iskolába, hogy akadémiai tudásukkal, ami a GPA-jüktől függ, tehát a 3,5-es GPA-től fölfele már az állam ajánl scholarship-eket tanulóknak, de általában ezek még csak részleges scholarship-ek, illetve hogyha valaki elérne a 4 fölötti átlagot, vagy 4-est, ott pedig általában full scholarship-et szoktak adni, tehát a 4 fölött nem lehet 4-es átlagot elérik, akkor gyakorlatilag ők kapnak full scholarship-et, tehát be tudnak jutni az egyetemekre úgy, hogy ingyen, tehát nem kell fizetniük semmit. Most ezek a fiatalok természetesen jók, hát szerencsére az én fiam az egy ilyen volt, ő kapott full scholarship-et, ő elvégezte az egyetemet annak idején ingyen, állami pénzből, illetve amikor elkezdett az egyetemről, fölvette egy cég, dolgozni, és amikor ő már ott dolgozott, akkor a cég pedig fizette neki a master's degree-ét, mert azt már állam nem fizeti, mert az már egy extra dolog, viszont a cége viszont fizette, tehát így megszerezte a masters is gyakorlatilag ingyen. Tehát neki az összes iskolát, ami volt, minden ingyen sikerült elvégeznie. Na most erre vannak ezek a sports scholarship-ek azoknak, akik ezt az átlagot nem tudják elérni, tehát nem tudják elérni azt a szintet, de viszont sportban nagyon jók. Tehát vannak a high schoolok, amit mondtam, és ott pedig a coachoknak. A coach az ott egy fizetett állás, tehát egy olyan állás, ahol gyakorlatilag kap extra pénzt a tanári fizetése mellett az, hogy ő egyben sport coach is. Ezek az összegek ez nagyjából olyan $65,000 fölfele vannak, illetve ha van egy tehetsége, és elkezdik ezt a portfóliót fölépíteni, és amennyiben az a tehetség, akit kiszemelt, és be tudta ajánlani egyetemekre, és bekerül az egyetemre, azok az egyetemek, akik megpróbálnak ráhatni ezekre az edzőkre, ugyanis az edzőknek nagyon nagy ráhatása van a fiataloknak. Tehát amit az edző mond, azért a fiatalok hallgatnak rá. És ilyenkor van az, hogy amikor az edző mondja, hogy melyik egyetem lenne számára megfelelő, hogyha mondjuk van egy ilyen scholarship ajánlata, vagy valami, akkor ezért az edzők ugyancsak kapnak pénzt azoktól az egyetemekről, hogyha sikerül azt a tehetséges fiatalembert átirányítani arra, hogy ő arra az egyetemre menjen továbbiakban tanulni, illetve sportolni. Most érünk bele abba a szituációba már, amikor komoly pénzekről beszélünk, tehát innentől kezdve gyakorlatilag arról szól a történet, hogy az egyetemek azok elkezdenek kiküldeni olyan recruiteröket, akik gyakorlatilag ezekkel a high school coachokkal beszélnek,
elmennek high school meccsekre, megnézik azt a fiatalt, hogy sportol, miket csinál, és akkor, amikor ezek megvannak, akkor küldik ki ezek az egyetemek ezeknek a fiataloknak azokat az ajánlatokat, amit tudnak ajánlani nekik, tehát legyen az részleges, vagy legyen az teljes ajánlat, tehát teljes scholarship, viszont nem minden szintű iskola tud gyakorlatilag full scholarship-et adni, vagy akár részlegeset is. Tehát például van olyan is, például az egyes szinten lévő iskolák, tehát az NCAA-be például, ott lehet például ajánlani olyat is, hogy valaki kap valamilyen szintű állami támogatást is, mondjuk egy részlegeset, és a sport pedig adja neki a másik felét, de onnantól kezdve gyakorlatilag teljesen ingyen mehet az iskolába, tehát a sport is egy részlegeset adott neki, meg az állam is adott egy részlegeset, mert az eredményei sem voltak olyan nagyon rosszak, és akkor így van egy full scholarship, tehát ilyen is lehet. Viszont, hogyha az iskola úgy dönt, tehát az egyetem úgy dönt, hogy neki nagyon kell ez a játékos, és annyira tehetséges, akkor pedig tudnak neki teljesen is ajánlani. Minél lejjebb megy, tehát egy second grade, illetve third grade-es egyetemnél, itt most atlétikai szintről beszélünk, ott pedig valaki tud ajánlani csak részlegeset, tehát ezek vannak általában, a fullt az nagyon már nem lehet, illetve a junior college tud még talán nekik adni valamilyen szinten hozzájárulást, de ott viszont már nincsen nagyon engedélyezve az, hogy full scholarship-et kapjon bárki. Tehát azért vannak bizonyos szintek, tehát egyértelműen a legnagyobb előnyben azok vannak, akik az NCAA, az egyes számú atlétikai competitionbe tudnak bekerülni, az atlétikai associationbe tudnak bekerülni, és akkor ők megkaphatják akár a full ride-ot, vagy egy vegyes scholarship-et, vagy pedig egy részleges scholarship-et ezzel kapcsolatban. Amit azoknak minden high schoolosnak meg kell csinálni, az az SAT teszt, tehát ez, amit Floridában nálunk van, nem tudom, hogy más államban lehet, hogy más tesztek vannak, de nálunk az SAT-t kell csinálni. Ez olyan, mondjam, mint egy ilyen érettségiszerűség, ott érik el gyakorlatilag ezeket a GPA-ket, ezeket a pontokat a fiatalok, és ott tudják gyakorlatilag magukat betenni arra a szintre, hogy kapnak a scholarship-et, vagy nem. Ez egy matematika írás, illetve írási értelmezés, ha jól tudom, tehát ilyen nyelvtani dolog, amiből vizsgázniuk kell, és minél jobb eredményt érnek el ezzel az SAT-n, azok tudják bekalibrálni őket a scholarship-re, tehát itt lehet kapni állami full scholarship-et, illetve lehet kapni részlegeset, vagy pedig alapvetően a sportot is, tehát hogyha elérsz egy 3-as átlagot, ami mondjuk nem éri el már azt, hogy kapja állami támogatást, de eléri azt, hogy mondjuk a sporttal be tudják kerülni ebbe. Azért minimum elvárások vannak a sportnál is, tehát mindenféle szerencsétlen nem tudod bekerülni. Persze hallottam már olyat, hogy próbálnak csalni, amennyire lehet a részére, tehát hogy tutoringot vesznek föl rá, hogy átmenjen azon a teszten minél jobban, aztán utána már nem érdekes, csak az, hogy kerüljön be az iskolába. Ezek a fiatalok bekerültek az egyetemre, és akkor innentől kezdve pedig elkezdődik nekik az akadémiai része, tehát az egyetemen be kell járnia, meg kell tanulni. Itt általában mindig fölvesznek, mivel a sport a legfontosabb ezeknek a fiataloknak, így általában fölvesznek valami olyan degree-t, ami aránylag ad nekik szabadságot arra, hogy a készülés sem annyira nehéz, tehát itt értem ez alatt például egy ilyen psychology degree-t, vagy egy business degree, tehát ezek a legalkalmasabbak arra, hogy bizonyos moderált tanulás mellett azért tudják a sportot is csinálni magas szinten, mert abból próbálnak ők megélni. Tehát gyakorlatilag ez így megy össze a kettő, illetve az iskolának is megvan egy minimum standard, hogy mit várnak el a játékosoktól, ugyanis amennyiben nem érik el azt az eredményt, tehát 2,5-3-as átlagot, akkor nem játszhatnak a csapatba, és ha nem játszhatnak a csapatba, akkor gyakorlatilag megszűnik az egy folytonossága ezeknek a fiataloknak a csapatba, amit későbbiek folyamán mondjuk akár egy profiligánál figyelembe vennek, ugyanis minden ez alatt az iskolai időszak alatt a bajnokságban, az iskolai bajnokságban építik a saját portfóliójukat. Az iskolai bajnokságban egyértelműen az NCAA a legfontosabb, tehát az a legmagasabb szint,
és ott is megvannak ezek az iskolák, akik a legjobbak, Alabama, Georgia, Ohio, tehát van egy csomó olyan iskola, és természetesen van mellette, tehát Texas, tehát rengeteg olyan iskola van, ahol rengeteg jó sportoló van, ezek az iskolák, akik tudnak a legtöbb tehetséges játékost összehozni, pontosan azért, mert ezeknek az iskoláknak van a legnagyobb olyan játékos kerete, akik annak idején, amikor bevégezték az iskolákat és jelentkeztek a profiligába, akkor megnyerték azt a lehetőséget, hogy a profiligába menjenek. Na most azt azért tudni kell, hogy az összes jelentkező fiatal közül kb. 1%-a kapja meg ezeket a scholarship-eket, tehát nem olyan nagy mennyiségű emberről beszélünk, és ezek mindig általában egy szemeszterre szólnak, tehát nem azt kell elképzelni, hogy ez akkor megkapod a scholarship-et, és akkor te 4 éven keresztül ingyen jársz, hanem ez fontosan minden évben újítják, tehát amennyiben nem éred el azokat az eredményeket, vagy mondjuk sportban nem hozod azt, amit elvárnak tőled, akkor ezek a scholarship-ek megszűnhetnek, tehát van olyan játékos, van olyan fiatal, aki például nem tudja befejezni az iskolát, mert elveszti ezt a scholarship-et, viszont olyan is van, aki elkezdi az iskolát, nem kapott semmiféle scholarship-et, tehát nem kapott semmiféle pénzt, sem a szülőktől, sem az államtól, fölvesz egy student loant, és gyakorlatilag bemegy az egyetemre, és ott, amikor vannak ezek a tryout-ok, tehát amikor próbálnak az egyetemi csapatba, akkor jelentkezik erre, és ott próbálja fölhívni magára a figyelmet az ottani edzőnek, és hogyha ez így sikerül, akkor ő neki is föl tudnak ajánlani menet közben is egyetemi scholarship-et, tehát mondjuk elvégzett már 1 évet, 2, és az utolsó 2 például már ingyen végezheti el, tehát ilyen is előfordult, már nem egy, tehát rengeteg ilyen van, de így gyakorlatilag arról szól az egész, hogy megvan az, hogy mennyi idő, tehát általában 5 évet tudnak járni az egyetemre ezek a játékosok, tehát csinálják azt is, hogy ők itt sportolnak 4 éven keresztül, és akkor még ráhúznak egy egész évet még, tehát úgy választják a tantárgyaikat, mindent, hogy gyakorlatilag 5 évre menjen ki, pontosan azért, hogy még több eredményt tudjanak felmutatni a profiligába, még több videó készüljön róluk, még több jobb eredményt érjenek el, és ezzel gyakorlatilag elérhetik azt a szintet, amikor mondjuk egy draft, tehát amikor van a profi draft, amiről kicsit később beszélek majd, akkor minél jobb eredménnyel, minél magasabb szinten tudják őket tehát draftingelni, tehát kivenni a profi csapatba. Tehát az új pár éve jött ki az a szabály, mert régen nem lehetett, tehát azért azt hozzá kell tenni, hogy az egyetemeken már azért kemény pénzekről beszélünk, tehát nem elég az, hogy régen úgy volt, hogy a játékosok gyakorlatilag a scholarship-eket kaphatták, tehát az volt a fizetésük, hogy ingyen járhattak iskolába, illetve minden támogatást megadtak nekik, ami szükséges, ők pedig a játékkal gyakorlatilag az iskola bajnokságban szerepeltek, ezzel hoztak profitot az iskolának. Az iskolában ott már kemények a fizetések, tehát itt már az edzők is általában profi edzők, tehát olyan edzők, akik nagy nevű edzők, nagyon jó háttérre rendelkeznek, volt játékosok, volt sportolókról van szó, akár bajnokok, olimpiai bajnokok, a fotball esetében Super Bowl championok, tehát vagy pedig voltak előtte asszisztent coachok, vagy valami hasonló, és itt már milliós fizetésekről beszélünk, mondjuk egy top one-os egyetemi csapat esetében, viszont az egyetemnek is irtózatos nagy bevételei vannak ebből következőleg, tehát egy ilyen top egyetem csak a sportból akár minimum ilyen 20-30 milliós, vagy akár több mint 100 milliós bevételeket tud produkálni. Itt beleérteni itt a reklámokat, a merchandise eladásokat, itt a mezeket, ilyesmi, ugyanis itt egy Amerikában ez lojalitás jelent, tehát az ember, illetve az egész családja, aki abba az egyetemre járt, tehát hogy életfogytiglanig profi feneket gyakorlatilag kreálnak, tehát ezek az emberek mindig is menni fognak a meccsekre, mindig is veszik a merchandise-okat, mindig is büszkék lesznek ahhoz, hogy ők annak az egyetemnek a képviselői. Itt Amerikában szombatonként ilyenkor megáll az élet, egyetemi foci van,
és ilyenkor nagyon-nagyon keményen ilyen tailgate partikat csinálnak, a családok összejönnek, a házaknál megy a hotdogsütés, a burger, minden, amit el tudsz, barbecue, minden, amit el tudsz képzelni. Ez szombaton van, és vasárnap pedig kezdődik a profiliga, tehát a vasárnap meg ugyanezt átváltják a profira, tehát a profi csapatoknak a meccseit nézik. Tehát gyakorlatilag a hétvége erről szól, és ebben rengeteg pénz van, tehát ezt ki is használják, az egyetemik is rengeteg pénzt csinálnak, full stadionoknál vannak, akik ott járnak iskolába, a diákok azok természetesen mehetnek ingyen a meccsekre, viszont a családtagok azok fizetnek érte, illetve valakinek szezon tiketjei vannak, tehát ebből hatalmas bevételeik vannak. És egy pár évvel ezelőtt pedig bevezették azt is, hogy a játékosok maguk, tehát aki már annyira jó játékos, hogy már neve van, tehát olyan szinten neve van, hogy az egyetemi szinten egy ismert játékos, ott már reklám engedélyezik azt, hogy reklámszerződéseket kössenek, és előfordul már olyan, hogy valaki egy senior egyetemen már, amikor még már játszik, már évi több milliós bevétellel tud rendelkezni. Régen ez nem volt, most már ez elég common, tehát egy olyan játékos, aki úgy néz ki, például most vegyük az NFL-t, hogy az NFL draftbe, amikor lesz, akkor ő ott lesz az első 10-be vagy 5-be azok közül, hogy biztos, hogy valamelyik csapat el fogja őt vinni. Ő neki már elég nagy neve van, elkezdik már promotingolni ezeket a srácokat, és akkor sportmárkáktól kezdve a supplement cégektől kezdve mindenki már próbálja az ő kegyeiket keresni, és berakja őket reklámokba, és ebből irtózatos bevételeik vannak. Ez egy pár évvel ezelőtt még nem létezett, ezt nem engedték a fiataloknak, most már igen, tehát akár több milliós bevételhez is tudnak jutni ezek a srácok, tehát már nincsenek ösztökéve arra, hogy fú, én mindenképpen be akarok kerülni azonnal a profiligába, hanem ő akkor akar bekerülni, amikor úgy érzi, hogy neki a legtöbb esélye van arra, hogy az első nap fogják ott draftingelni majd gyakorlatilag a profiligába, mert annál több pénzt tud majd később profiként is keresni. Ez mondjuk azért nem azzal jellemző, hogy ezt nagyon sokan el tudják érni, itt egy ilyen handfulnyi, tehát ilyen 4-5-6 játékos, aki egész national szinten, tehát aki egy ilyen szintet lép már meg, hogy akár egyetemi szinten is már több százezer, vagy akár több millió dollárt tud keresni évente. Viszont a profiknál ott már viszont nem mindegy az, hogy amikor van a draft, tehát van az iskolai draft, hogy akkor milyen szinten draftingelik. Egy first round pick, tehát a draften például egy first round pick, hogyha valakit ott kapnak el, ott gyakorlatilag egy ilyen 15 milliótól olyan 35 milliós, attól függ milyen pozícióba, illetve maga az első draftnél is, hogy milyen hányadikként draftingeli az a csapat, fizetésekre számíthatnak. Ez automatikusan általában 4 éves szerződést jelent, és abba akár kereshet ilyen 10-12 millió dollárt, 13 millió dollárt egy szezonban. És van úgymond egy fifth year option, hogyha a first roundba draftingelik őt, és akkor még gyakorlatilag megfejelhetik, de akkor már kereshet ilyen 20-30 milliót is még mellette, hogyha arról van szó. Vagy pedig hogyha annyira jó a csapatnak, akkor pedig egy long-term deal-t tudnak neki ajánlani, azok általában 4-5 éves szerződések, és ott már több 100 milliós kontraktekről beszélünk, tehát ott már gyakorlatilag szett mindenki. Tehát ezért nagyon fontos az, hogy próbál mindenki az, ha egy mód van rá, akkor olyan jó teljesítmény nyújtani, itt a combine is, tehát azon, amikor az edzők nézik és tesztelik ezeket a játékosokat, illetve maga a portfóliójában is egy olyat adni, hogy azok a csapatok, akik a draften, az elsőben draftingelnek, azok tudják, hogy milyen játékos, és hogy mindenképpen meg akarják szerezni maguknak azt a játékost. Ez nagyon fontos mind a csapatnak, illetve mind a játékosnak. Onnantól kezdve már a játékoson áll, hogy mi az, amit tud csinálni. Tehát végére értünk annak, hogy igazából látjuk azt, hogy lesz egy fiatal kisfiúból vagy egy kislányból egy profi sportoló az iskolai rendszeren keresztül, és hogy lesz az, amikor még a szülők fizetnek, és akkor már elkezd utána pedig milliókat keresni havonta. Tehát így lehet szépen fölépíteni itt Amerikában a saját sportkarrieredet. Tehát nem kötelező az, hogy ismerje valakit, itt megadják a lehetőséget annak, aki mondjuk egy totál alapból indul, tehát olyan családból, akinek se pénze
nincsen, él a geróba, semmit nem tud csinálni, viszont a tehetségével, mert rátette magát, el tud írni arra a szintre. Tehát itt nincsen különbség az, hogy most ki honnan származik. Természetesen annak a gyereknek, akinek sportolók voltak a szülei, olyan szempontból előnye van, hogy a sportoló szülő tudja, hogy kell felkészíteni, de gyakorlatilag innentől kezdve mindenkinek megvan a lehetősége, tehát ha tehetséges vagy sportban, bármiben, akkor te bekerülhetsz a profiligába, de mondjuk azért azt hozzá kell tenni, hogy az ilyen 0,1%-a a fiataloknak kerül be a profiligába. Tehát gyakorlatilag ezért lehet azt látni, hogy az egész pici gyerekeknél a szülők olyan szinten oda teszik már magukat, mert próbálják elérni azt a pontot majd a gyereknél, amikor már a középiskolába kerül, hogy gyakorlatilag esélye legyen arra, hogy ingyen bekerüljön az egyetemre, és az egyetemről pedig akár a profiligába. Tehát rengeteg szerint az én tapasztalatom is az volt, mikor a fiam is még játszott sportot, még amikor fiatal volt, hogy a szülők egyszerűen agyament módon nyomták a gyereket, tehát pláne az apukák egyszerűen brutálisan, mint egy ilyen rabszolgahajcsár ütötte, verte a gyereket, nem szó szerint mondom, de gyakorlatilag hajtotta pontosan azért, mert látott benne egy olyan tehetséget, vagy akarta azt a tehetséget, amit ő nem ért el annak idején fiatalon, azt a fián keresztül próbálta elérni, tehát iszonyú pénzeket fektettek be például abba, hogy már ilyen middle school age-be bejelentették őket különböző nagyobb sportolónak az akadémiájára, hogy ott tanulja meg ezeket a dolgokat, tehát iszonyú energiát öntöttek abba bele, hogy amikor középiskolába kerül a gyerek, akkor olyan középiskolai csapatba tudjon kerülni, mármint high schoolba, ahol esélye van későbbiek folyamán bekerülni egy egyetemre, és az egyetemeknél pedig ott nagyon fontos volt az, hogy mit foglalnak el. Először is, hogyha a szülőnek az volt a célja, hogy oké, a gyerek sporttól kapjon egy full scholarship-et, de az akadémia az fontos, tehát olyan egyetemre mondjuk, mint a Yale, vagy akármelyik másik nagyobb, vagy Berkeley, akármelyik iskolába bekerülhessen, akkor gyakorlatilag mondjuk ügyvédnek tanul, vagy bárminek, tehát lehetett ilyen is, vagy pedig kimondottan arról szólt a történet, hogy ő sportolót akart nevelni, legyen mellette egy diplomája is, azt, amit a gyerek éppen akar, de a sport volt a legfontosabb, az, hogy bekerüljenek a draftbe, és akkor onnantól kezdve profi sportoló tudjanak dolgozni. Na most azt is tudni kell azért, hogy ha valaki befejezi az egyetemet, eljut arra a szintre, hogy draftingelik egy ilyen profiligai draften, legyen az soccer, legyen az futball, legyen az bármi más, tehát a cheerleadingben is ugyanígy megvannak. Ott nincsen igazából draftot, ilyen egyéni válogatások vannak, úgy, mint például a gymnastikben, tehát azt úgy csinálják, tehát egyénileg arra annyira nincsen rálátáson, inkább a csapatsportokra, de az nem jelenti azt, hogy onnantól kezdve a gyerek az biztos, hogy szeret egy életre, olyan szinten igen, hogyha beválogatják, akkor lesz egy minimus bevétele, tehát általában ilyen 2-3 évig biztos, hogy a csapat megtartja, attól függ, hogy milyen a gyereknek a szintje, ha vagy pedig át tudják passzolni, egy másik csapat fölveszi őt. Tehát egy 1-2 millió dollár biztos, hogy össze tudnak szedni, még akkor is, hogyha nem ütik meg már végén azt a szintet, amit elvárnak tőlük a profiligába. És azért akárhogy is nézzük, egy 1-2 millió dolláros fiatal összeszedi magát, és ha be tudja fektetni magának, azért meg tudja alapozni a vala jövőjét, és akkor szépen egy szakmát megtanult magának, abba el tud kezdeni dolgozni. Ha meg jól is befekteti, akkor pedig nincsen probléma. Sajnos negatív példa is van, olyan, aki eszméletlen tehetséges volt, milliókat, több 10 milliókat, 100 milliókat keresett, és egyszerűen elgurultak nála, és elszállt az agya annyira, hogy hülyeségebbnél hülyeségebb dolgot csinált, aztán a végén a profiliga csapata is megvált tőle pontosan ez miatt, és onnantól kezdve pedig elvesztette az összes pénzét, vagy nők, vagy drogok, vagy bűnözés, vagy valami más. Tehát az a baj, hogy ezek a fiatalok, akik pláne ilyen rosszabb családi háttérrel rendelkeznek, sajnos a genetikájukat viszik tovább, és ha nincsen mögöttük egy jó menedzser, aki menedzseli őket, akkor sajnos el tudnak ezek is csúszni. Ez az, ami viszont nagyon nagy probléma, nagyon nagy mennyiségben ezek a fiatalok
esnek ilyen áldozatul sajnos a pénznek, az, hogy a semmiből dolgoztak egész életükbe, nélkülöztek egész életükbe, és a semmiből hirtelen nyakukba dobnak egy rakás pénzt, és onnantól azt látják, hogy ők meg tudnak innentől kezdve bármit venni, és az a baj, hogy azt hiszik, hogy bárkit is meg tudnak venni, és innentől kezdve gyakorlatilag elkezdenek lefele csúszni, és már nem elég nekik az, amit el tudnak érni, hanem még többet akarnak, és ezzel gyakorlatilag kihúzzák maguk alól azt a széket, amin eddig tartózkodtak, ami eddig a biztos megélhetést okozta nekik, és innentől kezdve sajnos van rengeteg olyan történt, aki öngyilkos lett ez miatt, van olyan, aki olyan szinten lecsúszott, hogy olyan segíteni kellett már neki, tehát rengeteg rossz ilyen van, de azért azt tudom mondani, hogy a nagy része azért elég jól tudja kihozni ebből magát, az okosabbja az, hogy jó kis diplomát is tud szerezni magának, illetve még a pénzét befekteti, akkor pedig hosszú távon a profi sport után, akkor pedig tud jó bevételeket produkálni magának. A sérülés természetesen történhet, tehát valakinek a sportkarrierje sérüléssel szakad meg, erre megvannak a biztosítások, a profi csapatok azok biztosítják, a egyetemek is biztosítanak, de csak azokra a játékosokra, ami nagyon crucial a csapat számára, amúgy pedig a saját magának kell biztosítást kötnie, akkor, hogyha az netán injury van, akkor ne veszítsék el mondjuk azt a pénzt, ami mondjuk az iskolában szükséges ahhoz, hogy befejezzék az iskolát. Illetve természetesen az egyeteknél is úgy van, hogyha valamelyik játékos lesérül, az nem lehet ok arra, hogy megszüntessék a scholarshipjét, tehát addig, amíg föl nem gyógyul, és ugyanazt tudja hozni, amit előtte hozott, akkor ugyanúgy folytatódik a scholarshipje, amennyiben ez nem történik meg, akkor van az, hogy sajnos megszűnik a scholarshipje, erre vannak a biztosítások. Tehát ez egy elég összetett dolog, de ebbe a videóban gyakorlatilag arról akartam, csak föl akartam vázolni egy ilyen rács szerkezetet arra, hogy végig hogy épül ez föl, hogy lehet itt Amerikában egy kis pici fiatalból egy profi játékos, annélkül, hogy gyakorlatilag még a tehetséges is, akkor esélye ne legyen arra, hogy bekerüljön egy ilyen helyre. Azért én szerintem ez egy jó rendszer, pláne akkor, hogyha az ember jól használja, tehát az, hogy egyetemi diplomát is kaphat az ember, sportolni is tud, megvannak ezek a jó lehetőségek azoknak, akik okosak is például, és nem csak a sportban jók, vagy pedig mind a kettő, tehát az is olyan is előfordul. Tehát azért ez egy elég jó felépített rendszer, de mondom, sajnos ennek megvannak a negatív fekete oldala is, ami viszont néha tragédiába is tud torkolni. Én szeretem a sportot, én nagyon szeretem mindegyiket, szoktam nézni az egyetemi sportokat is, de főleg a profi sportot szeretem nagyon, én nagyon nagy futballfan vagyok, és szoktam járni a fiammal meccsekre is, úgyhogy én nagyon szeretem ezt, én szerintem ez egy jó rendszer, most lesz áprilisban Pittsburghbe az NFL Draft, azt is sokan fogják nézni, én is fogom nézni mindenképpen, kíváncsi vagyok az, hogy az én kedvenc csapatom az kit fog fölvenni, milyen új játékosokat az egyetemről, amit mi eddig láttunk, hogy tehetségesek voltak. Úgyhogy köszönöm még egyszer akkor, hogy megnéztétek ezt a videót, ez egy teljesen eltérő videó, amit eddig szoktam csinálni, de egy kicsit legalább látja az ember azt, hogy milyenek az iskolák, olyan videók már léteznek sokkal, aki az iskolákról beszélnek. Ilyet még nem nagyon találtam, ami gyakorlatilag ezt a fölépülést beszéli el, tehát hogy hogy lehet valakiből egy kis sportolóból egy nagy sportoló. Úgyhogy köszönöm még egyszer, hogy megnéztétek a videót, úgyhogy legközelebb jelentkezek majd a következővel jövő hétfőn. Köszi, sziasztok!